Esős, szeles, hideg idővel vette kezdetét a mohácsi farsangi nagyhét. Csütörtökön kisfarsanggal, a gyermekjánkelik és kisbúsók szabad farsangolásával kezdődött a mulatozás városunkban. A búsójárás időpontja keresztény egyházi időponthoz kötődik, és minden évben a bőti időszak kezdete, vagyis húshagyó kedd előtt 6 nappal veszi kezdetét, amely így értelemszerűen is 6 napig tartó farsangolás. Ezt jelzi a gyermekek farsangja név is. A kisfiúk lánynak, míg a lányok fiúnak öltöztek. Állarcot azonban nem viseltek, hanem helyette fátyollal, harisnyával vagy más megfelelő ruhadarabbal takarták el az arcukat. Csoportokat alakítva járták a házakat, ott fából készült buzogányaikkal vagy csak egyszerű bottal megveregették a kaput és bekiabáltak, hogy poklada, amivel jelezték a böjt, illetve a tavasz jövetelét. A kapuveregetés a hagyomány szerint szerencsét jelentette a ház számára, tehát kedvező fogadtatásra számíthattak, a háziak süteménnyel vagy más édességgel vendégelték meg őket. Előfordult az is, hogy nyársat vitte magukkal, és vendéglátóik arra fűzték fel a farsangi fánkot vagy más hasonló ajándékot. A gyerekek gyakran versikét is mondtak ilyenkor, amellyel a ház áldását és jó szaporulatot kívántak. A csütörtöki események közé új elemként került be a gyermekek felvonulása a Sokackörtől a Széchenyi térig. A Sokackör gyermektárscsoportja régi hagyományt szeretné újjáéleszteni, ezért öltöztették be népviseletbe az apróságokat. A gyerekekhez több búsócsoport is csatlakozott, így kisebb felvonulásán dagadt a kisfarsangi bemutatkozás. A Széchenyi téren különféle búsójárási eszközöket, a felállított színpadon pedig az eső ellenére gyermektánccsoportok és búsócsoportok műsorán. Az állatfaragás megmaradt a téli időszakhoz kötődő, szezonális, farsangra készülődő, jellegzetes mohácsi tevékenységnek. Az idők folyamán a legügyesebb kezű favaragókból mesterek nevelődtek ki, akik sajátos stílusukkal úgymond iskolát teremtettek és példaképekké váltak. A legautentikusabb népművészek néhai Kalkán Mátyás, Késik György és a nemrég elhunyt idősebb Konopszky János. A mai állatfaragók közül többen is mesterektől tanulták a maszkkészítés csinyát-binnyát, vagy folytatják az általuk megteremtett stílusú iskolát, hogy ez az egykor elítélendő népszokás ma a világörökség része lett. A folyamatos átalakulás mellett egy elem azonban nem változott az elmúlt évszázadok során. A búsók átváltozása, arcuk maszkkal való elrejtése. Bár minden maszk egyedi, a Búsóklub múzeumában kiállított 20 életnagyságú búsó ilyenkor már életre kell, hiszen délután már jelenésük van a főtéren. A mohácsiak már megszokhatták, hogy a Búsóklub motorja, Kulutác Mátyás mindig előrukkol valami ötlettel, most is hogy az éj leple alatt úgy ráijesszenek a turvánosokra, hogy azok hazáig meg se álljanak. Így tehát felelevenítve a mondát, a szigeti búsók 5 csónakkal átkeltek a Dunán, no nem azért, hogy előzzék az ellenséget, hanem azért, hogy a sikeres partra szállást követően csatlakozzanak társaikhoz. A szerencsés megérkezést óriási kereplőzaj és kolompolás fogadta, majd a búsók vezetésével elindult a több ezres tömeg a gyülekezés volt műsoron, közben a szabadtéri színpadon a búsóavatás előtt Szekő József egyedi, tradicionális vonásait és méltó maradó hagyományainkhoz és a rangos címhez. A húshagyó keddi mulatozás és egyben a farsangi ünnepkör végét, valamint a búsójárás befejezését, a mágia meggyújtása és a koporsó elégetése jelzi. A koporsó készítése, feliratozása, mágiára való felhelyezése a Búsóklub feladata és felelőssége. Idén nem politizálunk, olvashattuk a Fekete Faláda egyik oldalán, a másikra pedig a közelgő országgyűlési választások dátumát írták a csoport tagjai, biztos nehogy elfelejtsük. A koporsó felhelyezése után meggyújtották a mágiát, és a hatalmas lángnyelvek percek alatt bekebelezték a telet jelképező koporsót. Ezzel a búsók és mi mohácsiak jelképesen eltemettük a telet, és ha hihetünk az időjósoknak, nincs is más dolgunk,
mint a jó időt, a napsütést és a tavasz közelettét várni.